törjenek el, jó? Arra kereskednek a szánál, minden felosztva szülve, hátra ide szólsz valahova. Hova szól, mit gondolsz? Jaj, erre gyere. Ga je eieren zoeken, Nola? Gyere, erre. Waar zijn de eieren? Nézd meg oda szülve. Szülve nézd meg. Ott lent. Jó. Nézd meg, Nola. Figyelj. Jé, nézd oda. Ezt nézd meg, Nola. Nem csak itt járt a nyuszi. De szépek. Jaj, de szépek. Zo, wat zijn dat, Nola? Kosárba rak bele. Doe maar in je mandje. Doe maar in je mandje, Nola. Hát a nyuszi. Kosárba, szépen, ne dobd Látod, el. mondtam neked, hogy itt... Szép lassan, szedd bele, de Ugye- ne dobjad, jó? Jaj, de Ugye megmondtam neked, hogy- szépek. A fészekbe beletolt a nyuszi. Ide tolt a nyuszi. Ott a másik. Tojásokat tolt Keresünk Nolának. Keresünk Zöld még tojás, hát, ha még pirosat. máshova is tolt, jó? Mindenfajta szép Gyere, tojás. fogd a kosarat, Wat aztán zit er in je keresünk. mandje, Nola? Nézzük meg, Keressük még, hát ha találunk még arra. ah, menjünk, mooi. Gyere. Hol találunk még nyuszi tojás? Hát ha tojott. Még egyet. Ott van. Láttad? Oda is tojott. Megtaláltam. Ennyi tojás, te jó Isten, de sok. Oh, moet je eens kijken, Nola. Wat heb je daar gevonden? Aranyos, erre, hogy szembe kellene. Hey, wat heb je daar gevonden, Bob? Szépek, vigyázz, ne törjenek el, jó? Jaj, mennyi tojás. Pirosak, de szépek. Moet papa eens kijken in je mandje? Ott vannak, mutasd a maminak. Jaj, de szépek. Nagyon szépek ezek a tojás. Jaj, de szép. Van zöld, piros, Eens megtaláltam. kijken. Látom, milyen szép. Jaj, de szép tojások. Azt a Vind je ze mindenit. mooi, Nola? Az anyonak megmutatod? Jaj, de szépek, csak vigyázz, ne törjenek el, jó? De szépek, nézd meg a fészekbe. Látod a nyuszi milyen szép fészket?